Jó napot kívánunk, itt vagyunk a Csépli műhelyébe, és Szügyi László technikát megnézzük. Hello, Szügyi! Hello. Na szóval, először is csak egy normális biciklinek tűnik az egész, amit látjátok. Menjünk a kamerába. Ezt kívánunk. Szóval, itt egy villogó, rendőrök most elmondják, hogy nincs lámpa. Lehet látni itt lámpa. Itt egy baszott a aksi, full nehéz, kb. Vagy 8 kg, 10. Itt van egy kapcsoló, ami villanykapcsoló, ugye? Aha. Ez villanykapcsoló, oké. És benyomjuk a világítást. Tessék, most a rendőrök nem magyarázhatnak, hogy nincs világítás rajta a bicikli. Magyaráznak, akkor azt kell mondani, eddig azon paráztak, hogy nincs világítás, de most már van. Köszönjük Szügyi Lászlótól, a Csépli műhelyéből. Köszönjön el! Viszontlátásra, hálóztok!